Bismillahirrahmanirrahim, tehát a 17. szúra az éjszakai utazás El-Iszra. Tehát ugye ezek a szúrák az Isra Mirajról beszélnek, ugye ami a Redzseb hónapban történt, ez az éjszakai utazás. Én most a tafszír részébe fogok olvasni, ez a Halima féle fordítás, kegyes Korán, értelmezés és magyar fordítása, úgyhogy így esetleg Koránból, ha követitek, akkor ott azt látjátok, hogy melyik része ugye a szúra maga, én meg a tafszírt olvasom. Aisha radiallahu anha azt mondta erről a szuráról, hogy alakküldte szallallahum néha addig böjtölt, míg már azt gondoltuk, hogy sosem fogja megtörni a böjtét, máskor pedig annyi napig nem böjtölt, hogy már azt hittük, nem fog böjtölni, és minden este olvasta a Ben Israel 17. és az Ez-Zumár szúrát. Tehát ugye a szurát Izrael népe Báni Israel címmel is említi, és a Bukhári fejezése szerint Ibn Masud radhiyallahu azt mondta, hogy a Báni Israel a 17, a Kahf 18, Merjem 19 szura a legkorábbi és a legszebb szúrák között vannak, és ezek az én kincseim, ezt mondta Ibn Bukhári, hogy Ibn Masud ezt mondta. Oké. Tehát Allah kegyelmes az irgalmas nevében, magasztos ő, aki a szolgáját éjszakai utazásra vitte a mekkai sérthetetlen mecsetből a jeruzsálemi El-Aqsa mecsetbe, amelynek környékét megáldottuk, hogy megmutathassuk neki a jeleink egy részét, bizony ő Allah mindent hall, mindent tud. Ugye ez volt az ája idáig az első, hogy El-Aqsa mecsetet említ is, a Jeruzsálem az oda volt írva. És a tafszírban pedig az olvasható, hogy ez az ája Allah küldete szallallahu alaihi wasallam éjszakai utazásáról szól, a hijra előtti évben, ugye ez a kivándorlás, amelynek során Mekkából Jeruzsálembe vitettet, onnan pedig a 7. égbe Allah elé. Imám Ahmed feljegyzése szerint Anas ibn Malik radiallahu anh elmondta, hogy Malik ibn Sassa elbeszélte, Allah küldött szallallahum azt mondta, mielőtt a hijrben aludtam, Gabriel alaihissalam odajött hozzám, és ő azt mondta a társának, ó, itt a három közül a középső. Ő itt a három közül a középső, és felnyitották mellkasomat, és odahoztak egy aranyedényt, ami tele volt hittel és bölcsességgel. Kivette a szívemet, megmosta, és megtöltötte az edényből, és visszatette mellkasomba, aztán pedig kivezetett engem a mecset kapuján, és ott várt engem egy fehér hátas állat, méretében a ló és a szamár között. Szárnyak voltak az oldalán, és minden lépésével olyan messzire haladt, ameddig csak a szem ellátott. Jeruzsálemben a korábbi proféták csoportja várta őket, és Mohamed proféta, béke legyen vele, vezetésével imádkoztak. Majd 2 ivóedényt hoztak, és felajánlották neki. Az egyikben bor volt, a másikban tej. A proféta, béke legyen vele, elvette a tejet, és ivott belőle, de a borhoz nem nyúlt. Mire Gabriel alaihissalam azt mondta neki, a kezdettől fogva létező igaz útra vezettettél, és a népedet is arra vezeted. Ó Muhammed, és a bor tiltott a ti számotokra. Felemelkedésének csúcsa a mindenek végén levő tüskefa volt, Tabari tafszírje szerint a tüskefa a trónban gyökerezik, és azt a pontot jelzi, ahol véget ér minden tudó tudása. Tehát nem a mindent tudó, hanem a minden ember, aki ugye tud, vagy minden lény, aki tud. Legyen az proféta vagy angyal. Ami ezen túl van, az rejtett misztérium, és nem ismeri senki más, csak maga Allah. A világ mindenségnek ezen a csúcspontján Gabriel sem tartott vele, hanem azt mondta, innen egyedül kell tovább menned, mert ha tovább mennék, porrá égnék még én is. Ekkor személyesen a mindenható Allahtól kapta meg a proféta, béke legyen vele, a Bakara szúra utolsó 2 ájáját, és a megbocsátás ígéretét azoknak, akik nem társítanak Allah mellé semmit, és ekkor kapta meg a napi kötelező imákra vonatkozó parancsot is. Anas radiallahu anh hadith szerint Allah küldete szallallahu alaihi wasallam elmondta,
hogy a mindenható Allah először 50 imát tett kötelezővé egy nap során. Visszatérésem során, amikor Mózessel alaihissalám találkoztam, megkérdezte tőlem, hány ima parancsoltatott nektek? Azt feleltem, hogy napi 50. Mire ő azt mondta, az ima súlyos kötelesség, a te néped pedig gyenge. Térj hát vissza uradhoz, és kérd meg, hogy könnyítse meg ezt a terhet neked és népednek. Így hát visszatértem, és megkértem uramat, ő pedig elvett a kötelező imából 10. Amikor újra találkoztam Mózessel alaihissalám, csak szeretném hozzáfűzni, ugye, hogy ezt úgy kell elképzelni, hogy ahogy leereszkedik, és a különböző, tehát a Mennyország különböző szintjei vannak. Ahogy lejjebb megy, ugye ezeken a szinteken lát különböző profétákat, mert vannak ilyen leírások, amik ezt részletesebben elmagyarázzák. Na és akkor, amikor Mózes proféta, béke legyen vele találkozik, akkor beszélgetnek. Szóval, hogy ezt így kell elképzelni, szóval, hogy lejjebb ereszkedik, utána újra visszamegy Allahhoz, megint lejjebb, és megint vissza. Oké. Tehát Mózes alaihissalám akkor is megismételte, amit az előbb mondott, én pedig ismét visszamentem. És a kötelesség könnyebb lett még 10 imával, de Mózes alaihissalám újra visszaküldött egészen addig, amíg már csak napi 5 kötelező ima maradt. Akkor visszatértem Mózeshez alaihissalám, aki ugyanazt mondta, mint korábban, de én azt feleltem neki. Annyiszor tértem már vissza uramhoz, és annyit kértem őt, hogy már szégyellem magam, nem megyek hát többet. Ezért van az, hogyha valaki hitétől hajtva elvégzi a napi 5 imát, és bízik Allah kegyelmében, az annyi jutalmat kap, mintha napi 50 imát végzett volna. És itt ér véget ez a leírás, ez a magyarázat az első ájával kapcsolatban. És igazából itt már, ahogy folytatódik ez a szúra, más témák jönnek. Van kérdés. Tehát a következő az az 53. szúra, An-Najm, a csillag. Bismillahirrahmanirrahim. Imám Bukhari jegyezte fel, Ibn Mas'ud radiallahu anh azt mondta, a csillag szúra volt az első időrendben, amelyben leborulási hely lett kinyilatkoztatva, Allah küldötte szallallahu alaihi wasallam olvasta és leborult. Akik vele voltak, mind ugyanígy tettek, kivéve egy öreg embert, aki felvette egy marékport, és arra tette a homlokát. Később láttam, hogy hitetlenként ölték meg. A neve Umayya ibn Khalaf volt. Ez ugye arról szól, hogy van olyan hely a Koránban, ami említi azt, hogy aki hisz, az boruljon le Allah előtt, ilyen kontextusban, és akkor ezeket az ájakat megjelölik, hogy itt kötelező a leborulás, tehát ha ezt olvassuk, akkor mi is álljunk fel, ugye tartsunk szünetet az olvasásban, és boruljunk le Allah előtt, ezzel megerősítve, hogy mi hiszünk Allahban, hogy mi teljesítjük ezt a parancsot, és nem tartozunk azok közé, akik hitetlenek, és nem teljesítik, és nem hajlandók, és túl büszkék ahhoz, hogy Allahnak leboruljanak. Tehát ez egy ilyen a Proféta szallallahu alaihi wasallam példáját követjük ezzel. Oké. Bismillahirrahmanirrahim. A csillagra, amikor lenyugszik. A társatok nem tévelyeg, és nem téved, és nem saját vágyai szerint beszél. Nem más ez a Korán, mint kinyilatkoztatott kinyilatkoztatás. Azt tanította, aki hatalmas az erejében. Itt a tafszír Gabriel angyal alaihissalámot említi, aki a kegyes Korán szavait hozta le Muhammed próféta szallallahu alaihi wasallamnek. Folytatom a szurát. Az erő birtokosa, és felemelkedett. Ez mindig Gabriel angyalról szól. És a legmagasabb horizonton volt. Ez a 7. ája, és itt van a tafszírban elrejtve egy rész az éjszakai utazásról, mert itt azt említi a tafszír, hogy Allah küldötte szallallahu alaihi wasallam az éjszakai utazáskor látta Gabrielt 600 szárnyal, és minden pár között akkora volt a távolság, mint kelet és a nyugat között. Imám Ahmed jegyezte fel, hogy Ibn Abbas radiallahu anh azt mondta, Allah küldötte szallallahu alaihi wasallam, azt kérte Gabrieltől alaihissalam, hogy jelenjen meg előtte a valódi formájában, ami ennek Allah megteremtette. Gabriel alaihissalam azt mondta neki,
fohászkodj uradhoz. Allah küldötte szallallahu alaihi wasallam fohászkodott a mindenható és magasztos urához, és egy hatalmas alak jelent meg előtte, egyre emelkedve és növekedve. Amikor Allah küldötte szallallahu alaihi wasallam meglátta Gabrielt, alaihi salam, az igazi alakjában, ekkor a proféta elájult. Ugye, hogy annyira hatalmas volt ez számára, hogy nem tudja befogadni. Oké, és akkor 8. ája így folytatódik, hogy aztán közeledett és lejjebb ereszkedett, ugye Gabriel angyal. 2 íjhossznyi távolságra volt, vagy még közelebb. És akkor itt a tafszirban mondja, hogy Ibn Jarir feljegyzése szerint Ibn Masud radiallahu anh azt mondta erről az ájáról, Allah küldötte szallallahu szellem azt mondta, láttam Gabrielt, és 600 szárnya volt, ezek és a következő áják mind Allah küldötte szallallahu északi utazásáról szólnak, amelyről bővebben ugye a 10. szurában már el is olvastuk, volt szó. 10. ája így folytatódik, és kinyilatkoztatta szolgájának, amit kinyilatkoztatott. És akkor itt a tafszír, a mindenható Allah, Gabriel alaihissalam rajta keresztül kinyilatkoztatta a profétának, béke legyen vele, Sa'id ibn Jubair radiallahu anh azt mondta, azt nyilatkoztatta ki, nem, és ez egy 93. szúra, 6. ája, nem talált-e téged árvának és adott menedéket. Aztán folytatja, hogy és magasra emeltük a méltóságodat. Ez a 94. szúrában van, szóval, hogy ez a 2 szúra egyébként nagyon rövidek, ebben említették hogy Allah a profétának, béke legyen vele, közvetlen beszél róla, hogy hogyan vezette és hogy emlékezzen meg róla. És ez nekünk amúgy nagyon fontos, lehet, hogy majd legközelebb erről beszélünk. Oké, Ibn Kathir azt írja, tafszirjébe, hogy mindenható Allah azt nyilatkoztatta ki, Muhammed profétának szeszalem, hogy egyetlen proféta sem léphetett a kertbe, amíg ő be nem lépett, és a többi közösségnek tehát azok sem léphetnek be, amíg az ő közössége be nem lépett, és Allah tudja legjobban. Ez volt a tafszirba feljegyezve. És akkor 11. ája, a szíve nem hazudott azzal kapcsolatban, amit látott. Hát ti vajon vitatkoztok vele azzal kapcsolatban, hogy mit látott? És a tafszírban itt az van leírva, hogy ez a hitetleneknek szól, akik tagadták, hogy Allah küldötte, szallallám valóban látta Gabrielt alaihissalam. És bizony látta őt egy másik alkalommal, a végső határ tüskefájánál. És akkor itt Abdullah ibn Masud radiallahu anh azt mondta, hogy amikor Allah küldött szallallám az éjszakai utazásra ment, felment a 6. égben levő tüskefáig, ahol minden megáll, ami lentről jön fel, és minden megáll, ami felülről jön le. Itt látta Gabrielt alaihissalam másodszor is valódi alakjában. Aisha radiallahu anh azt mondta, Allah küldötte szallallám, csak 2-szer látta Gabrielt alaihissalam a valódi alakjában. Egyszer a végső határ tüskefájánál, egyszer pedig Ajjednál, egy Mekka melletti hegynél. És akkor a szúrának a 15. ája így végződik, hogy ahhoz közel van a menedék kertje. Tehát itt ez volt, hogy bizony látta őt egy másik alkalommal a végső határ tüskefájánál, ahhoz közel van a menedék kertje. És akkor itt erről még így beszélt tovább, itt a tüskefáról van szó, amit fény borít be, meg sok mindentről van még hadiszok, úgyhogy itt ajánlom egyébként a tafszírolvasását, de ennyi az Isra Mirázsról mára, úgyhogy köszönöm, hogy eljöttetek a hitkörbe. Ugye 2 hetente vasárnap tartjuk, este fél 7-től online, hogy minél többet tanuljunk együtt. Inshallah, ami ma elmaradt eredeti téma, akkor azt jövő héten tartja meg testvérünk, és akkor is mindenkit várunk szeretettel. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr, innal insana fi khusr, illa alladhina amanu wa amilus szalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. És ugye Sunna szerint ez Asr szúrával zárunk, hogy
a délutánra, bizony az ember veszteségben van, kivéve azok, akik hisznek, valami hát, és jó tetteket cselekszenek, vatavasszal bélhak, és az igazságra hívnak, vatavasszal és a türelemre.